Hello! Szia! Hogy bírod ezt a meleget, kutya? De most megint ugye azt csinálod, mint amikor a múltkor videóztál a kicsin. Jaj, de zéletet akarsz ki. De kutyikám, téged nagyon nehéz filmezni, kicsim. Jól van, én is szeretlek. Cicát is szereted? Csak jön a Tomi gazdi. Nem, engem nem fog menni. Hát igen, mondjuk most már késő. Majd téged jó kivágunk. Jaj, de szeretitek egymást. Beszéltem az Éváról. Mindjárt. Na, most lekapcsolom a videót rólad, Putyi. Szia neked. Hát, kicsim, mit szereted? Nem?